Harihó, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én Teee-I vagyok, és elkezdjük a Mass Effect második részét. Ugye legutóbb, hát befejeztük az elsőt, nem láttátok volna, nézzétek vissza a YouTube-on. Fent van, és hát ugye sikerült megmentenünk ugye a fellegvárat, ugye a fejedelmet, ugye sikerült ott elpusztítani, és hát igazából onnan fogjuk folytatni, ugye a második részt, mert ugye itt a mentést, meg a döntéseket, meg mindent ugye elvileg úgy ide át lehet másolni, vagy be lehet importálni, ha minden igaz, úgyhogy így van, úgyhogy ezt meg is fogom tenni, skacok. Hát aztán meglátjuk, hogy mi lesz. John Shepard, igen, Mass Effect 1 karakter importálása, úgyhogy nézzük is meg. Mi jó? Na most ugye a harc nehézsége, ugye én azt hiszem ilyen csillagvadász voltam. Na most azokon végigjátszották, hát ez így nem így van, de nem baj, az első nagyon erős reakció, rendkívül alacsony fegyverzet kitűrő, ójaj. Jó. Nem baj, egy összejött, akkor remélem összefog, ha nem össze fog jönni ez is ezen a szinten, ha nem, akkor remélem lehet majd változtatni, mert meglátjuk. Feliratokat bekapcsoljuk, ne lépjünk szintet automatikusan, csapatközös használata, bekapcsoljuk csapat automatikusan hatékonyabb képességet használják harcban, kikapcsolva csak a védekező és lőszeres képességet használják maguktól. Na most ugye... Hát nem tudom, hogy ez jó-e, ha mindent elhasználnak, minden képességüket. Automatikusan használják. Lehet, hogy csak a védekezőt kellene. De gondolom ezen lehet változtatni a játékon belül. Mindegy, egyelőre így hagyom. Automatikus mentés. Automatikus mentés. Jó, ez mondjuk legyen. Aztán úgyis mentek manuálisan is, de ez legyen, ha elfelejteném. Oké, ez be van kapcsolva. Szerintem ez így jó. Szerintem ez így jó. Milyen szolgálati múlt? Import és részletek, igen. Ja, John Shepard, igen. Rang 55. Fegyver, nem élharcos. Shepard parancsol példakép utat választotta, igen. Rex túlélte a Vermári küldetést. Igen. Kéden elesett. Igen. Tanács elpusztult a fellegben elleni támadáskor, és ugye Shepard, ugye Anderson kapitányt javasolt a tanács tagjának. Igen, ugye őt mondtuk, nem a Udinena, hogy hívják Udinát? Nem tudom, hogy hívják, elfejtettem megint. Jó, igen, nagyjából stimmel szerintem minden. Oké, folytatás. Shepard did everything right. More than we could have hoped for. Na, jó, valamit jól Commander csináltunk. Shepard uncovered the truth. And still it's not enough. We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. But they're sending him to fight Geth. Miranda, ő nem szerepelt, ugye? We both know they're not the real threat. The Reapers are still out there. And it's up to us to stop them. De ki ez? The Council will never trust Cerberus. They'll never accept our help. Cerberus. Even after everything humanity has accomplished. Persze, hogy nem, But ki is. Shepard, they'll follow him. He's a hero, a bloody icon. Próbáltuk But lebuktatni, he's nem? just one man. If we lose Shepard, Vagy humanity might mellékküldivel. not follow. Then see to it that we don't lose him. Vegye fel.
Ez csupán a kezdet. Na itt is van a Normandia. Király. Disengaging FTL drives. Emission sinks active. Board is green. We are running silent. We're wasting our time. 4 days searching up and down this sector, and we haven't found any sign of Geth activity. 3 ships went missing here in the past month. Something happened to them. My money's on slavers. The Terminus system is crawling with them. Picking up something on the long-range scanner. Unidentified vessel. Looks like a cruiser. Doesn't match any known signatures. Ó, igen, valami ott jön. Cruiser is changing course. Now on intercept trajectory. Can't be. Stealth systems are engaged. There's no way a Geth ship could possibly... It's not the Geth. Brace for evasive maneuvers! Ajaj. Ó, kitért. Vagy mégsem. Presley! Kinetic barriers down. Multiple hull breaches. Weapons offline. Somebody get that fire out. Hűha. Bakken, az igaz, most jó. Na, Ashley már itt van. Shepard! Distress beacon is ready for launch. Will the Alliance get here in time? Időben érsz, hát... ajánlom, hogy ide. I'm not doing this just so they can find our frozen corpses. Get everyone onto the escape shuttle. Joker's still in the cockpit. He won't abandon ship. I'm not leaving either. I need you to get the crew onto the evac shuttles. I'll take care of Joker. Bakker. Commander. Ashley, go. Now. Aye, aye. Hát ez jól kezdődik. Szana szétlövik itt a hajót. Everybody in. Go, go, go! Jó, menti kabinokban. Hát nem tudom, remélem mindenki... bakker. Aha. Hát nem tudom, elég volt-e. Ekkora hajóról. Az a 6. Bakker, ez ott robbant fel. Napló frissítve, menj a pillanat, Júzsi Joker pillanat a bőkében Normandia felső fedélzetére. Oké. Küldetések. Összeöpjön a Normandia felső fedélzetére. Jó. Oké. Na, hát skacok. Szarban vagyunk, az a helyzet. Hűha, igen. Hol vagyunk mi most? Váltottuk. Ja, ez ilyen izé volt, pihenő. Igen. Aha, jó, emlékszem, lent van fent van Joker. Nem erre. Hát van egy kis lyuk a Normandián, de semmi baj, majd megkalapáljuk. Azt az eget... Mi ez bot? Ezzel megáll, hogy néz ez ki? Jó, de jó. Igen, térképnek annyi. Jó, embereket nem látok egyébként, úgyhogy akkor csak sikerült. Ezekbe ülnek? Nem ülnek, csak sikerült elmenekülniük. Nem akadok.
Joker. Come on, Joker. We have to get out of here. No, I won't abandon the Normandy. I can still save her. Hát, The Normandy's lost. Going down with the ship won't change that. Yeah, okay. Help me up. They're coming around for another attack. de van még ilyen mentő kabin valahol, vagy... Hát ez gáz. Watch the arm. Oké. Még van egy. Commander! Shepard! Hát ez gáz. Bakker. Shepard? Ja, nem, itt van. Ó, bakker, de megsérült a ruhája. Aha. Hát, ez gyors volt. Shepardnek annyi. Nem gondoltam volna, hogy itt... kilőttek. Jó. Hát akkor köszönöm szépen, skacok, hogy itt van. Igen, jó, tehát a Mass Effect Genesis egy interaktív képregény, amely összefog a Mass Effect egy eseményeit szeretnéd áttekinteni az eddigi történetet? Hát egyébként átnézhetjük, bár mondjuk most fejeztem be az elsőt, úgyhogy én tudom, mi történt, de aki esetleg nem látta, az ja, nézze meg. Jó, legyen. Egy kis összefoglaló. Just another routine mission. Why do they always say that before a mission? Of course it's routine. You haven't done anything yet. It's everything that happens along the way. The choices you make, the paths you choose, that turn the routine into anything but. Of course, that's how it started. A routine mission, answering a distress call. And look where that got me. We were testing out the Normandy, Captain Anderson's new ship, when the distress call came in. An Alliance patrol on Eden Prime had been attacked. They'd seen something they couldn't explain. And whatever it was massive. I hit the ground with my lieutenant, Caden Olenko. A good kid, loyal, by the book, with a talent for biotics. We came across the lone survivor of the patrol, Gunnery Chief Ashley Williams. A soldier to the core. Tough, disciplined, ready to take on whatever came her way. Ashley joined up with us and took us to the spot where she lost her squad. That's when we saw it. The ship. Like nothing I'd ever seen. It was massive, scorching the colony and everything around it as it blasted away. We followed the path of destruction to an artifact, a beacon left by a long-dead race called the Protheans. The colony had dug it up, and whoever attacked them had tried to take it. Chief Williams made the mistake of getting too close. It hit her with some type of energy. I grabbed her and threw her out of the way. That's when it hit me. Hard. Every muscle in my body went rigid. I couldn't move, could barely breathe. Everything went black. And then I saw something. A vision. Dream. A nightmare. By the time I woke up, we were halfway to the Citadel on our way to meet the Council. I was expected to explain what I'd seen. Anderson came along. So did Adina, our political representative on the Citadel. With those two heavyweights, it seemed reasonable we could persuade the Council that the ship we'd seen was a potential threat, as was the individual behind the attacks. The main suspect for the Eden Prime massacre was a Turian Spectre named Saren. Bizony.
He'd been seen by one of the survivors from the colony at Eden Prime. Nem volt And egyszerű there was some legyőzni. evidence to suggest that the ship was connected to Saren. But even Udina's pointed accusations weren't enough to convince the Udina, council. mindig elfelejtem. They just couldn't believe one of their chosen elite specters could be guilty of something like that. They needed proof, which meant I needed proof. Fortunately, I wasn't alone in my search. Garrus, another Turian, wanted to help. A top agent for Citadel Security. Despite orders from his superiors that he shouldn't get involved, he told me he was suspicious of Saren, and he had some useful leads. More importantly, he was willing to share them. That led me to Rex, the biggest, nastiest-looking Krogan bounty hunter I'd ever seen. He turned out to be more than just a brute. It was his intel that led to a fugitive with incriminating evidence on Saren. The fugitive turned out to be an energetic little Quarian named Tally. A tech expert with a knack for hacking, she'd procured some information on Saren. Evidence that proved Saren was dirty. Tally's evidence proved that Saren was responsible for the massacre on Eden Prime, and that the immense warship we'd spotted was in fact Saren's flagship. But it went much further. Saren was trying to find a way to bring back a race of sentient machines from dark space. Machines allegedly responsible for cleansing the galaxy of all organic life. These Reapers were blamed for wiping out all life 50,000 years ago, including the Protheans, then disappearing back through the mass relays to dark space, leaving no trace they'd ever been. That explained why Saren was after the beacon, and it made some sense out of my visions. But not much else. We couldn't convince the Council that the Reapers were a threat, but they agreed Saren had to be stopped. They stripped him of his Spectre status and gave me the honor of becoming the first human Spectre. My first task? Bring down Saren. Anderson decided to stay behind, giving up his ship, the Normandy. He told me I would need it more than he would. He also pointed me in a direction. Liara, a Prothean expert, adept in biotics, and maybe most importantly, daughter of Benezia, Saren's top lieutenant. And like most Asari, as beautiful as she is intelligent, and born with a unique ability to meld with other species. Liara was able to help me decipher some of the vision the beacon had given me. Nothing concrete, but it gave me some clues. And a new appreciation for the Asari. Her technique for accessing my vision was unexpected, but not at all unpleasant. Ashley was a little concerned about the connection I shared with Liara. As commander, I knew either relationship had the potential to interfere with the mission. I told Ash I wasn't interested in Liara. I had my eyes on someone else. But we agreed we wouldn't let it get in the way of our mission. Finding Saren. Thanks to Liara's help, we had our next lead. Benezia. Saren had taken her to Novaria, where he'd enslaved a dangerous race of insect-like creatures, the Rachni. He ordered Benezia to use the same technique Liara had used on me to extract information from the Rachni Queen. The Queen's drones were everywhere, and they weren't happy. We had to fight through hundreds of them to get to Benezia. By the time we arrived, Saren was gone. With the information. I tried to reason with Benezia, but Saren had indoctrinated her. He had somehow acquired the ability to control people's actions and wills. Benezia wouldn't surrender, and Liara was forced to watch her mother die in her arms. And I was left with an angry, dangerous Rachni Queen to deal with. She claimed her drones would do no harm if I released her. But the Rachni had terrorized the galaxy before. I couldn't do it. I wouldn't doom an entire species for past sins. And the Queen was true to her word. She left and took her army of drones with her. With Saren's top lieutenant dead, he was quickly running out of time and places to hide. I tracked him down at his base on Vermeer, but we soon learned it was more than a base of operations. It was a breeding ground. Saren was breeding an army of Krogan. He'd found a cure for the genophage, a disease inflicted on the Krogan to prevent them from breeding and taking over the galaxy. Én ezt meg tudtam-e volna menteni Brexnek, vagy sem. Were slaves, mindless beasts that obeyed Saren's will. I had to destroy the base, and all its research. Rex disagreed. Violently. Rex wanted the genophage cure for his people. I tried to convince him to help me destroy it, that these Krogan weren't real. But he wouldn't back down. Tehát ugye ott elején volt, hogy ugye ő túlélte ezt, akkor ott meg is halt volna, ha nem tudom lebeszélni.
When we finally got to the center of the Faszak. base, I realized just how De még close jó, hogy Saren was to letudtuk. completing his plan. Már volt akkor He was a already in communication with the Reapers. példaképpontom. Sovereign, Saren's flagship we'd all assumed was just a ship, was a Reaper. Igen, itt is It spoke to van me. ilyen, vagy lesz ilyen, ugye, Threatened. akkor arra rá kell menni megint. I could feel the menace it had for every living thing. It wanted me dead. It wanted us all dead. And I knew it was capable of doing just that. What I couldn't understand was why Saren would help it. But there was no time to think about it. Sovereign knew where we were. We had to destroy the base and get the hell out. I split up my team in 2 squads, sending Ash with one and Caden with the other as a Mit distraction. kezdődtek a bajok? We had a nuke, and we planned to use it. Before we could detonate the bomb, Saren showed up. We fought. I stalled him to make time for my team. And in talking to him, I realized the truth. It wasn't Saren who was indoctrinating everyone. It was Sovereign. The Reaper. And Saren was in deeper than all of them. He tried to convince me he was still in control. Said he found a way to reduce the Reaper's influence, but he was kidding himself. Or believing the lies Sovereign was telling him. Before I could convince him to stop, he ran, leaving me just seconds to extract my squad mates. I tried, but I wasn't fast enough. I could only save one of them. Caden was a good man, and a great soldier. But I had to choose, and I chose Ash. That was the last time Saren would slip away from me. I knew then, the next time we met, one of us would die. With my team mostly intact, we chased Saren and his army to Ilos, a long-lost planet that had once belonged to the Protheans. As we prepared for what we knew would be a desperate fight, I spoke to my crew. We were just one ship, against Saren's growing army. I assured them all that despite the odds, we could defeat him. But Ash saw through my words. She knew I was hurting after Caden's death. She could sense my doubts. We both knew this mission could be our last. Until that moment, we'd put our feelings aside for the sake of that mission. But why wait? We gave in to each other, and it was perfect. While it lasted. We arrived on Ilos, close behind Saren. Once on the planet, we discovered a Prothean databank that helped me put the final pieces of my vision together. The Reapers had come 50,000 years ago, and every 50,000 years before that, each time purging the galaxy of life. The Protheans had fought and died, like every species before them. But a few survived long enough to leave a parting gift. The Protheans had discovered that the Citadel was the key to controlling the mass relays. By sabotaging the Citadel, they found a way to close the relays to dark space, slowing the Reapers' return, giving us the time we needed to find a solution to stop the Reapers once and for all. Saren knew this. He was leading his army to take control of the Citadel and re-establish the relays to dark space, bringing the waiting Reapers here to destroy us all. We followed him to the Citadel. It was intact, but heavily damaged. He had caught the Council fleets by surprise, and they were only now regrouping. And with Sovereign as his flagship, there was little hope the fleets could counterattack with enough strength to take back the Citadel. But Saren was done running, and I was done chasing him. As the Alliance and Citadel fleets battled Saren's army outside, I cornered the Turian bastard in the Citadel tower and confronted him. He died believing that the Reapers would save him. As I fought to regain control of the Citadel, the Council's flagship, the Destiny Ascension, fell under attack. Despite Saren's death, Sovereign and Saren's army continued to fight. The Council was aboard the Destiny Ascension, and they were requesting assistance. But I knew in order to help them, I would have to put our human alliance fleet in jeopardy. The Council could be replaced. The fleets were needed here and now if we were going to defeat Sovereign. Even with the Citadel back in my control, de most Saren defeated nem tudom, and the hogyha Normandy leading the megmentem a combined galactic tanácsot, fleet. The battle against Sovereign. most akkor a fellegvár pusztult volna, vagy nem sikerült volna a fejedelmet legyőzni, vagy the combined most fleets of értek. humanity and the other races. But in the end, Sovereign fell. But the costs were immense. While humanity's efforts in the war earned us our first seat on the Council, it was a hollow victory. The Reapers were still out there. I knew the fight was far from over, but as the one who'd led the fight against Saren, I was given new responsibilities.
The choice of humanity's first counselor was left for me to decide. On the one hand, Udina, the lifetime politician. Ruthless and ambitious, he would easily navigate the political landmines that would soon be Hát put igen, in ez a front of lényeg, him. hogy egy barát, akiben meg lehetett The other bízni. choice, Udina az Captain nekem Anderson, nem the volt career olyan soldier. szimpatikus. Tough but fair, but a friend. És főleg, amikor a Someone hajót I is could elvette, trust. nem is olyan küzdött Both értünk, hogy great leaders megtartsuk in a their own hajót. right. Ugye Anderson segített, Anderson hogy didn't onnan el want the tudjunk job, menni. which was a sure Szeren sign he'd után. be perfect for it. No ambition to get in the way. Úgyhogy The hát, war was over. még ha nem is akarta, The threat had passed. így járt. In time, the Council would rebuild itself. The Citadel could be repaired. Even the pain of lost friends would fade. But none of that mattered if the Reapers were still Kasszások out még ugye there. ott vannak, hát And igen. if they were all as powerful as Sovereign, we had to find a way to stop them. Hát, I had to find a way. I gathered my crew, took my ship, and went in search of answers. Officially, the Council would only say I was assigned to cleanup duty, rooting out any remnants of Saren's army. Just another routine mission. csak egy újabb küldetés. Jaj, na, de jó volt azért így végignézni szerintem ezt a kis összefoglalót. Úgyhogy... Hát ja. Na mi történik itt? Commander Shepard has been recovered. Előkerült, ja, aha. The Lazarus Project will proceed as planned. Lázár Project. Ezek mi vagyunk? Ó! Oh. Hát passzául nézett ki a szíve. Újraindítanak. Oké. Okay. Az hogy egyéni megjelen... Ó, ja, hogy itt meg tudom változtatni a karaktert. Ha. Tehát importált, alapértelmezett... Most már látom, kell a különbséget, egyéni. Igazából nekem semmi bajom nem volt. Úgyhogy lehet, szerintem maradunk így. Az importáltnál. Jó. Ez maradhat. Aztán feltöltött kiválasztása. Ja, itt most tudok változtatni, mi legyünk. Fóbakker. Na, hát ugye élharcos voltam. De minden nézzük, tehát elit ügynök személyépítőszimbolus processzor. Adrenalinlöket, kábító lövés, gépkarabé, sörétes úr, mestervízpuska, nehéz pisztoly. Aha! Gyújtó, fagyasztó és diszruptor lőszer kiképzés. Katonák küzdelmi igaz, szakkötők is sok keményebb, sem minőség az ellenség lőfegyverek való megritkításában. Legtöbb fegyverhez és összes különös lőszertípust használhatják. Jó. Észrevétlenek tudunk maradni. Taktikai átszázás, lángra robbantás. Aha, mesterlövész, pisztoly, jó. Oké. Na, ugye elvileg élharcos voltam. Ha jól emlékszem, ugye, mert tudtam biotikus támadást, így van. Vonzás, lökés, volna, sötétes puska, és viszont már géppisztolyt is tudok. Na, ez király. Ez viszont jó, és gyújtó lőszer, meg fagyasztó lőszert is. Ha. Jó, hát egyébként szerintem ez a legjobb. Őrszem. Ekkorszerű páncélzatok ügyelnek. Túltöltött sesítő rendszer minden ellenfelet megbénít, aki közelben tartózkodik. Tekpáncél, taszítás, túltöltés, fagycsapást, jószagú atya úristen, mik vannak itt? Tek és biotikus képességeket egyaránt alkalmaznak a harcban. Jó. Adapteusok. Na most...
Aha, tehát ők is ilyen biotikus cuccokat, ugye? Szingularitás, torz, taszítás, vonzás, lökés hullám. Nehéz pisztoly és géppisztoly. Kiképzés, lőszer itt nincs. Biotikus specialisták képesek harcképtelenné tenni, vagy megölni az ellenfelet nyers biotikus energiájukkal. Mert nem kapnak komoly harci kiképzést, képesek ellenfeléket egyetlen lövés leadása nélkül semlegesíteni. De mindenit. A harci robot, túltos lerobbantás, hekkelé, úristen bakker, mi van itt? Harci robot. Elő is kényszerítettük őket fedezékük mögül. Ha. Mérnök, technológus vagy. Még az érdekes lenne ez a mérnök. Érdekes. Na most azon gondolkozom, váltsunk el. Nekem az elharcos tetszett. Meg most már géppisztolyra is elvileg van valami kiképzés, meg már valami lőszerekre is van, úgyhogy vagy nem tudom, valami van. Viszont ez a robotos cucc, ez is tetszik. Tudnánk hackelni. De nem tudom, hogy néz ki, mert ha csak lerakok olyan kis pókot, aztán eltapossák, akkor ez gáz. Mert ugye jó volt azért az emelés, a lökés, stb. Ez egy csomószor megmentett, főleg ez nehézség szintén, hogy instant megölnek, ugye. Ezek azért nagyon-nagyon jól jöttek. Itt meg ha odaszaladnak hozzá, megfejelnek, megfekszem, aztán hello. Jó, maradjunk élharcosok, mert ez is nagyon király. Lehet még van valami újdonság is benne, gőzöm nincsen. Lehet majd egyszer megnézem ezt is valamikor. Nem tudom, nem mindegy. Szerintem jó, maradjunk ez, mert ez király volt. Aztán lehet, hogy lesznek valakinek ilyen képzettségei, majd megtanuljuk, és akkor el tudom majd a társunkét így nyomni, és akkor majd megnézzük. Na mindegy. Jó, maradjunk élharcosok, oké. Én azt mondom, mik ezek? Szermény, zaláb, bónuszképesek nyitották meg, válasz egyet. Páncéter, önze, pajzs, ejtés, begó, micsoda? Milyen begóbózás? Get pajzs szilárdság. What? De nincs idő, vagy ez mit csinál? Mi az, hogy begóbózás? Az mi? Az mi? Skacok. Ó, hát itt valami lőszert kapok, gondolom, vagy én nem tudom. Lehet valami defre kéne rámenni, tehát mondjuk valami pajzsra, ez ejtés, ezt se tudom micsoda. Lerohanás, energia elszívás, milyen energia elszívás, ez mit? Idegsok, lerohanás. Ez a pajzs szilárdság, ez az lehet, amit a getek így maguk elé nyomnak? Ez a sima pajzs, ez mi? Lehet, ez feltölti a pajzsomat, aztán ami volt is. Mondjuk az nem volt rossz. De az most alapból már akkor nincs. Vagy most ezt nem értem teljesen. Na mindegy. Hát ezek nem tudom, hogy mit akarnak jelenteni. Kár, hogy nincs kiírva sehol. Vagy kiválasztom. De mindjárt megnézzük. Kiválasztom, akkor nem ír semmit. Profi rendszer... Szevasz Zsomszaharió. Pajzs képesség, itt sír róla igazából így
semmit még részletesebben, hogy az most mit akar csinálni. Jó. Úgyhogy nem tudom. Csompsza, mit jelent a begubózás? Az mit csinál? Tudod? Vagy ez az energia elszívás, ez mit csinál? Jó, lőszerek gondolom... Mondjuk nem tudom. Nope. Jó, maradjunk a pajzsnál, az úgy jól hangzik, meg valami védekező képesség, úgyhogy maradjunk így ennél. Egyenlőre. Azt nem tudom. Jó. Elfogadás. És a karaktered elkészült, további már nem változtatsz beállításra. Jó. Hát akkor így marad. On the monitor. Something's wrong. He's reacting to outside stimuli, showing an awareness of his surroundings. Ébredezünk. Oh my God, Miranda, I think he's waking up. Már összeheggeztettek? Ó, már Miranda itt van. Damn it, Wilson, he's not ready yet. Give him the sedative. Shepard, don't try to move. Just lie still. Try to stay calm. Heart rate's still climbing. Brain activity is off the charts. Stats pushing into the red zone. It's not working. Gyógyvérzést kapunk, vége. Heart rate dropping. Stats falling back into normal range. That was too close. We almost lost him. I told you your estimates were off. Megjött, igen, megjött az új passz. Nem néztem még, majd hétvégén megnézem, szombaton. Vagy nem tudom, majd megnézem-e előtte. Igen, tegnap még voltam fent egy fél órát. Lelaktam 2 elemet az új pályához. És ennyi. Akkor már megtámadtak. Épp hogy összeraktak minket. De ez a Cerberus, ez enemy volt, vagy ellenség volt, vagy nem tudom, hogy bűnözők voltak, nem? Küldetés frissítve, vedd ki a pisztolyt a szekrényből. Renegát cselekedet, példakép plusz, ez ennyi, nagyon jó. Már kaptam valamiket, na várjátok, nézzünk körül egy picit, szóval kódex. Asszári, Szalári, Turián, jó. Szóval nem olvasom most el. Tehát ébredés, teljes az oktató küldetéseket, jó. Csapat. Na várjátok, van 6 pontom. Tehát van itt gyújtólőszer. Átégeti a páncélt, lányok rombadja az ellenségát és csökkent az életrejét. Ez nagyon jól hangzik nekem, ez tetszik. De azt már tudom. Beszél rang megvétele. Ja, várjátok, pajzs. Na mi ez a pajzs? Nagy sebzés, semmit a pajzsot hoz létre. Ó, ja, hogy ez a... Izé. Aha. Jól megmondtam. Hát ez az a pajzs, ugye minden ugye nem tudtak átlőni, amíg rajtunk volt. Tehát nem csak az a sima feltöltés. Igen. Feltöltés ide 12 másodperc. Jó, oké, és ennyi? Tehát itt most nincsen semmi példakép, meg renegált izé. Hú, ez jó van. Támadó tapasztalat. Vadhasonlóan növeli a fegyveret sebzését, csökkenti képes újítás idejét, növeli a példakép, vagy renegált vagy na akkor ezt abban a pillanatban, ez mehet. Mehet. Hát most akkor... De ezt most tudom. Rang megvétele. Ez már 2-es szintű lett. Jó, tehát ezeket akkor alapján vége tudom fagyasztó, akkor nem kell. Célpontot pápjának használom felé lebegteti. Igen, mondjuk ezek kellenének, úgyhogy jöhetünk ide is. Mi az, hogy automatikus? Még van egy pont. Ja, hogy ez 2 pont kell. Ó, bakker. Akkor várjátok, ezt nem lehet ide visszavonás. De várjátok. Ez jöhet 1, mindenképpen. Gyújtó akkor, viszont igen, lerohanáshoz kellene, mert kellene egy lökés. Igen. És akkor még ide 2, jó. Nagyjából így oké, jók vagyunk. Ezt fel kell húzni maxra, ezt a támadó tapasztalatot. Meg ezt a pajzsot is, ez majd jól jön. Jó. Ez megvan. Mentsük le, mielőtt meghalok rögtön instant. Oké, tehát nincs idő várakozással, fogja a fegyvert páncélt. Jó.
Szóköz. This pistol doesn't have a thermal clip. It's a med bay. I'll get you a clip from. Damn it! Those canisters by the door are going to blow. Get behind cover now. Keep your head down, Shepard. Shield yourself from the blast. De mit csináljak? Hogy keressek fedezéket? Hurry, find some cover. Ja, ó! Hát nem is írta, hogy mit nyomtam meg. Ja, Space nyomtam meg. Sétálja, hőtároló betétező. Aha. És már vannak töltények, bakker. Akkor itt már meg kell tanulni pontosabban célozni. Itt ha elfogy a lőszerem, akkor bukó. Pont mondani akartam, addig jó, nincs töltényem, mert akkor enemi sincs. de most már egyből lett. Barikádot emeltek a mekkek. Jó, fasza. Itt már írja szóköz, átugrás. Aha. Siló kéki, jó. Jó, időt meg tudom állítani, ó király. Na nézzük, várjatok. Pajzs. Tehát már nem. Kicsit át kéne ezt variálni. Mi ez? Nincs medigél. Medigél az... Egységet azt így fogjuk talpra állítani. Na ezzel lökjük el. Kettős maradhat, lökés hullám. Biotikus lökésben döntik a lábuk az ellenséget. Pusztító, rettens erővel vágó az ellenségnek. Vagy mi? Kivágódik az ellenségnek? Ja, ez lerohanás. Jó, el kéne olvasni, bocsánat. Jó, maradjunk így. Ezt ez a sima lökés, tudjátok. Jó. Pajzs. Meg itt is tudom lent aktiválni. Oké. Van egy ilyen detektoros valamink? Vannak itt elrejtve cuccok? Valami várjatos kacok, körül kellene nézni. Már remélem mutatja. Úgy, mint az előző részben. Nagyjából mit tudok felvenni. Subdue and suppress. Bakker. Ez már baj. Wow. Na azért gond. Milyeneket sebeznek, bakker? Tehát a lökés hullám így folyamatosan megy. Valahogy így feléjük, oké. Meg kell tanulni, hogy mit, igen. Mi mit csinál, meg hogy néz ki. Viszont ezt a pajzsot, ezt nem ártott volna egyébként benyomnom. Elég nagyokat sebeznek, bakker. Viszont a HP-n vissza feltöltődik, legalábbis most nem is látom, hogy mennyi van. Mondjuk az nem rossz. Jó, hova kell most menni? Hát nem el... Ott van valami. Itt vettem fel lőszert? Tényleg ki sem jelzi, vagy... Milyen effektel nem mutatja nekem, hogy mit tudok felvenni? Nem csillog-villog semmit? Szomorú. Hű, az ott mi a szar? Bakker, olyan nem akarok találkozni. Nehéz fegyver. Ó. Hű. Azok kapták. Mondjuk az nem... nem tűnik olyan jónak, hogy az ott
felrobbant, vagy megsérült. Lejjebb kell menni? Menjünk lejjebb. És tudok már sprintelni? Aha. Szakadozik az adás. Király. Jó. Na bakker. Jó, de mutatja, oké. Airbus laptop adatnapról megtekintése. Most rólunk beszélnek, mikor összeraktak minket? Jó. Oké. Log update. The cost of this project is astronomical. Over 4 billion credits so far. But nobody seems to care that we've gone over budget. I don't know where the boss gets all his money. Maybe it's better not to know. I just wish he'd kick a little more in my direction once in a while. De mi az a 4 millió? Hagyjuk már, nem tudom, hogy fejeztem be a játékot, volt vagy 100 millió kreditem. Tényleg azokat nem kaptam meg? Nincs felszerelés, vagy valami? Jó, mentsük le, hogy még élek, ez nagyon fontos. Jó. Igen. Bakker. Ez a tuti, hogy meg kell majd küzdeni. Nyilván a számítógép. Log update. I can't figure Miranda out. As project director, she should be ecstatic at all the progress we've made. But she's still the same old ice queen. Maybe she's worried Shepard might become the new favorite. Or maybe she is just a pure cold-hearted bitch. Oké. Shepard, what the hell? Tag! Meggyújtottam. Thought you were still a work in progress. Jacob, még készülő felben van. Azt se tudom, ki vagy te. Are you with Miranda? Yeah, sorry. I forgot this is all new to you right now. I'm Jacob Taylor. I've been stationed here for— Hostiles detected. Damn it! Things must be worse than I thought. Csalikő egy lövéssel leszettem. I'll fill you in, but we better get you to the shuttle first. What's with the mechs? Security. Usually they fight for us. Somebody Somebody must have hacked them. That should be impossible, unless you've got access. We've got to get you out of here, Shepard. I know this isn't the best time, but I'm sick of stumbling around when I— De állírjuk, nem számít, hogy itt lövöldöznek. I'll give you the quick version. You and your ship were attacked and destroyed. You were killed. Dead as dead can be when they brought you here. Our scientists spent the last 2 years putting you back together. You've been comatose, or worse, that whole time. Welcome back to your life. Jó, elég sok idő. This doesn't look like an Alliance facility. It isn't. I can't say much more than that for now. The Alliance officially declared you killed in action. The whole galaxy thinks you're dead. And if we don't get to those shuttles, they'll be right. Were there any other survivors from the Normandy? I'll tell you what. You help me finish off these mechs, and I'll play 20 questions with you all day. We're low on thermal clips, but I'm a biotic. Just give the order when you want me to hit them with the good stuff.
Azaz. Jó. Na, és akkor itt látom is, vonzás. Tehetlenül való cél, mutassad. Jöhet, mehet, az. Hát akkor mi is használjunk már valamit. Hát lerohanást ezt nem tudjuk gondolni, de mondjuk... vagy leszaladok? Na, jó, király. Okay. I promise I'd answer your questions. Mit akarunk tudni? Jó, na tehát. Na várjatok, skacok, tehát legénység az fontos lenne azért. The last thing I remember is the Normandy blowing up. Did anyone else make it? Just about everybody survived. No, a few servicemen from the lower decks didn't get out. Navigator Presley was killed by an explosion. But everyone else, including the non-alliance crew, the Asari, Liara, and the Quarian, they all made it out alive. Király. Do you know what any of them are doing now? I don't know, Commander. It's been 2 years. They've moved on. Left the Alliance. Oh. Could be anywhere. They were my team. If they knew I was alive, they'd come back. Maybe you can track them down after we get off the station. If we get off the station. Hogy ne jutnánk már ki? Hát szétlövök mindenkit. Jó, támadás az állomáson. You know anything about this attack? Who's behind it? What they're after? Damned if I know. I was getting ready for some shut-eye, then bam! Bunch of explosions. Next thing I know, every damn mech in the place starts shooting at us. I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs. Oké, legfelsőbb, érdekes. Hát lehet ez a csávó volt, aki ott dohányzott, nem? Még az elején, hogy Mirandával beszél, de ez minek akarna, amikor az segít? Nem tudom, na mindegy. You said they spent 2 years rebuilding me? How bad were my injuries? I'm no doctor, but it was bad. When I first saw you, you were nothing but meat and tubes. Anywhere else, they'd have put you in a coffin. But Project Lazarus was different. Cutting-edge technology. What do you mean? Cloning? Cybernetics? I don't know the details. You'd have to ask the scientists. But I'm pretty sure you're not a clone. They wanted to bring you back exactly as you were. You're still you. You just might have a few extra bits and pieces now. Okay. What can you tell me about the project? Were there other test subjects? Project Lazarus only had one subject. The whole point was to bring you back. Just you. Even that was a challenge. 2 years. All the top scientists. The best technology money could buy. Yo, What's your job here? Depends on who you ask. Technically, I'm Miranda's top lieutenant. But I'm just a soldier. I served 5 years in the Alliance before this. Now I'm in charge of the station's security. Usually a lot more dull than this. Normally I don't fire my gun unless it's target practice. When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. We lost contact just before I ran into you. Miranda Lawson is the station's ranking officer. She led the Lazarus team. It was her job to bring you back to life, no matter what. Should have guessed she'd try to save you. She's not about to give up on you now. You said you lost contact. Could you tell what was happening? Megmentettek, de hát csak azért, ugye, mert... jó, mondjuk, nem tudom, az első videó alapján ugye ők is harcolni akarnak a kaszások ellen. De... There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. Jó, hát meglátjuk. Na jó, megkérdeztem tőle mindent, igazából, amit lehet. What's the quickest way to those shuttles? Depends where the mechs are thickest. It's probably best if we... Check. Anyone on this frequency? Anybody still alive out there? Hello? Wilson, this is Jacob. I'm here with Commander Shepard. Just took out a wave of mechs over in D-Wing. Shepard's alive? How the hell? Never mind. You need to get him out of there. Get to the service tunnels and head for the network control room. Roger that, Wilson. Stay on this frequency. I think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Answers directly to Miranda. Mirandával volt a szobában? Service tunnels are this way. Jó. Sure thing. On my way. Tehát őket is lehet úgy parancsokat osztogatni, mint az első részben a többieknek.
Tehát itt is majd lehet. Got it. Jó. Egy kis lőszer, tehát 60 van. Nem tudom, nincs több esetleg? Nincs. Szomorú. Threat detected. Damn it, Wilson. This room is crawling. The whole station is crawling with mechs. I'm doing the best I can. Hostile forces have engaged. Jó, a fejlövés azért hatásos ellenük. Mondjuk ez hülyeséget, csak akkor elfejteni, hogy lőszer kell. Há! Lehet, hogy spórolni kellene. Bár ha ezek dobálnak lőszert, akkor mindegy. Dobálnak itt lőszert azért. Wilson, where are you? Server room B! Hurry! They're out of control! Up those stairs, Shepard! Oh God! I'm hit! They shot me! Hát jó, van bakker. Várjatok, azt sem tudom, várjatok, ezt megnézem. Kibírja ő addig? Physical reconstruction of subject is complete, but we still need to evaluate all mental and neurological functions. Our orders were clear. Make Commander Shepard who he was before the explosion. The same mind, the same morals, the same personality. If we alter his identity in any way, if he's somehow not the man he used to be, the Lazarus Project will have failed. I refuse to let that happen. Ó, elvileg akkor, ha minden igaz, és hihetünk neki, nem nagyon változtattak rajta semmit. Shepard, down here! Mi van? De ki lőtt? Vagy hol van? Bastards got me in the leg! You were there the first time I regained consciousness. Yeah, that was me. How about we talk about this after we fix my leg? Should be some Metagel in the first aid station on the wall. Hopefully there's enough to get him up and moving again. Grab the Metagel from the first aid station on the wall. Wilson's... Jó, tehát vidéző az egység képesség fölé. Igen. Ott van, felé vittem. Jó. És akkor ott írja most 3, eddig élen van. Thanks, Shepard. Never thought you'd save my life. Guess that makes us even now, huh? I thought maybe I could shut down the security mechs, but whoever did this fried the whole system. Completely irreversible. We didn't ask what you were doing. Why do you even have security mech clearance? You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to try and fix this. Besides, I was shot. How do you explain that? Jó, egyenlőre. You're all strangers to me. Let's get someplace safe, then we'll sort out whose fault it is. Right, Shepard. We need to find Miranda. We can't leave her behind. Forget about Miranda. She was over in D-Wing. The mechs were all over that sector. There's no way she survived. A bunch of mechs won't drop Miranda. She's alive. Then where is she? Why haven't we heard from her? There are only two possible explanations. She's either dead, or she's a traitor. Hát... Cerberus lehet, hogy ő árulta el. De ugye nekünk segíteni akart, de még nem tudhatjuk, úgyhogy... A lényeg, hogy hát megpróbált legalábbis a naplók szerint segíteni. Then why didn't you wake me up and warn me about the attack? Okay, maybe she's not a traitor, but that doesn't change the facts. We're here, she's not. Bár lehet, hogy őket ő árult el. The shuttle bay is only a few. Ajaj. Overload the canisters to clear a path to the shuttles. Haha! Kár nem látok megint, hogy senki. Pont úgy estek, hogy ne rássak rá. Nagyon bajom parancsot menni mennyitáshoz majd használd a túltöltést a ládákon. Milyen láda? Igen. A túltöltést. Túltöltést. Let's get out of here. Jó.
Okay, we took him down, but this is getting tense. Shepard, if I tell you who we work for, will you trust me? This really isn't the time, Jacob. We won't make it if he's expecting a shot in the back. If you want to piss off the boss, it's your ass, Jacob. The Lazarus Project, the program that rebuilt you. It's funded and controlled by Cerberus. Bizony ismerősnek hangzik, mert sosem hallottam róluk, dehogy nem. I wiped out my share of Cerberus projects when I was a Spectre. Back then they were trying to kill me. Why the change of heart? Those answers are way above my pay grade. But basically, things change. The Alliance declared you dead. They gave up. Cerberus spent a fortune to bring you back. Look, I'd be suspicious too, but right now we have to work together. I thought you deserved to know what's what. Once we're off the station, I'll take you to the elusive man. He'll explain everything. Igen, ugye ez egy ilyen bűnszervezet volt, tehát meg is öltünk egy csomót. Volt ilyen mellékküldi. A rejtőző fickózni, majd elmagyaráz, jó. Elusive man? Is he in charge of all this? Yeah, that's not his real name, of course. Nobody knows who he really is. It was a code name the Alliance used for him. Kinda stuck. Hát... I don't care what they did or what you say. I'm not working with terrorists. You can tell it to the boss, but after we've saved our butts. We're almost at the shuttle. Oké. A példakép +4, nagyon helyes. Meddig ilyen -1, ez már +2, nagyon jó. +1 megint, jó. Most mennyi van akkor? Most 2 van, nem? Itt írja fent. Harcképes tapra egy elesett csapattagot, jó. Tehát vele fel tudom, ki ez? Ez az orvos. Célpontra, mely leküzdi, vagy... Ja, gondolom. Itt tudok nekik fegyvert választani. Ja, de nekik csak egy fegyverük van. Jó, hát mondjuk nekem is. Oké, mentsük le. Tehát menjünk a siklóhoz, jó. Na hát feltörhető, vagy valami tudsz, vagy nem tudom, vagy gépfegyver akár, nem semmi. Jó. Valami adattároló itt van, de nem tudom, hogy... 1650 kredit, helyes. Csak fura, hogy tudok itt futni, mert... We've been spotted. Gravity's one mean mother, huh? Jó. Get over here! Get me up! You damn skunk! Igen. Have a nice trip! Ez meddig aktívja? Még itt a fegyveremen mutatja? Most nem kéne ellövöldözöm a töltényt, de csak van itt. Ez most aktív ilyenkor végig? Ez a gyújtó lőszer. Most... Test subject has been recovered, but the damage is far worse than we initially feared. In addition to the expected burns and internal injuries from the explosion, subject has suffered significant cellular breakdown due to long-term exposure to vacuum and sub-zero temperatures. Despite the extent of the physical trauma, Wilson assures me subject is salvageable. The Lazarus Project will proceed as planned. Ha.
Bakker, micsoda a jelentkezés elemeket szimbólumok összepárosítással. Telsz két összeszívolt, választ ki mindkettőt, hogy zárom kört. Micsoda? Áramkör zárolva. Ja, várjátok. Bakker, ne szívassatok! Ez, Na, ezzel baj lesz. Védelem kiiktatva. Jó, 2400 kredit. Oké. Jó, akkor lefelé? Nem, hogy mi? Ja, de, ugye onnan jöttem. De most a díszányba megyünk Mirandához, nem? Vagy akkor itt hagyjuk? Várj, pillanat. Szóval, ugye onnan jöttek, hogy erre nem voltam. Igen, ajtó. Come on, through here. We're almost at the... Miranda, but you are... Dead? What the hell are you doing? My job. Wilson betrayed us all. Ott aktív a lángszórós fegyverem, látjátok? Legalábbis azt hiszem. Most már nem tudom, igen. Even if you're sure, did he deserve that welcome? He sabotaged the security systems, killed my staff, and he would have killed us. You sure about that, Miranda? We've known Hát, Wilson igaz? for years. What if you're wrong? I'm never wrong. I thought you'd have learnt that by now, Jacob. You should have taken him alive. See what he knew.